Szia, örülök, hogy itt vagy. Most egy isteni finom sütit szeretnék ajánlani, alul és felül kakaós tésztalap, közte pedig egy vastag, gesztenyés, kekszes réteg kapott helyet. Nagyon szépen szeletelhető, mutatós sütemény. Előbb a krémet készítettem el, ehhez szükséges 40 g vaníliás pudingpor, 3 dl tej, 250 g vaj és 100 g cukor. A pudingport és a cukrot összekevertem, több részletben hozzáadagoltam a tejet, és sűrű krémet főztem belőle. Utána átöntöttem egy tányérba, légmentesen lezártam, és hagytam teljesen kihűlni. A tésztához szükséges 4 tojás, amiket ketté választottam, valamint 80 g cukor, 80 g liszt, 6 g sütőpor, 40 g víz és 15 g kakaópor. A tojássárgályákat összekevertem a cukorral, és a vízzel, majd hozzáadtam a lisztet, a sütőport, és a kakaóport. A tojásfehérjéket habosra vertem, majd óvatosan beleforgattam a kakaós masszához. Utána beleöntöttem egy 20x30 cm-es sütőpapírral bélelt tepsibe. Előmelegített sütőbe tettem, és 150 fokon 15-20 percig sütöttem. 500 g háztartási kekszet apróra törtem. Kézzel tördeltem, hogy darabos legyen és ne törjön porrá. Ezen kívül előkészítettem 20 g kakaóport, 250 g gesztenyemasszát, 3 dl tejet, és szükség lesz még 4 evőkanál baracklekvára és rumaromára. Mindent beletettem egy tálba, és jól összekevertem. A kihűlt pudingot robotgéppel fellazítottam, és a vajat is hozzáadva krémesítettem. A
kakaós piskótát vízszintesen ketté vágtam, így 2 vékony lapot kaptam. Az egyikre rákentem a pudingos krém felét. Majd ráhelyeztem a kekszes masszát. Közben tettem köré egy keretet, hogy szép egyenes legyen az oldala, de összeállíthatod abban a tepsiben is, amiben a piskóta sült. A kekszes réteg tetejére ment a maradék pudingos krém. Végül pedig a másik tésztalap. Betettem a hűtőbe dermedni, és másnap készítettem el rá a csokimázat, de nem muszáj várni, egyből mehet a tésztára, amikor összeállítottad. 100 g így csokit felolvasztottam egy evőkanál olajjal, és ezt kentem a tetejére. Nagyon-nagyon finom lett, egyszerűen nem lehet abba hagyni. Ha neked is tetszik, kérlek lájkold a videót, és hogyha további receptekre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál, legyen szép napod!